Itt éppen tekerek, el a hétköznapokból, szimplán kalandvágyból. Egy nap felkeltem, megpörgettem a földgömböt, és rábögtem a legközelebbi olasz kikötővárosra, Triestre. Nyeregbe pattantam, és elbicikliztem oda. Erről fog szólni ez a film. Elsőként a képernyőn látható motorkerékpár mellé kellett szereznem egy rendes kerékpárt, amit saját erővel kell hajtani, mert hogy ez volt a feladat a tengerhez, nem benzinnel, hanem izommal akartam eljutni, úgyhogy fölmentem az internetre biciklik után nézni. Nem tudtam, hogy milyen lesz az út a tengerig, de abban biztos voltam, hogy nem lesz végig sima aszfalt. Úgyhogy beírtam az angol szótárba, hogy kavics, kidobta, hogy gravel, állítólag van egy ilyen kerékpártípus, úgyhogy rákerestem az interneten. Ez a típus ötvözi a mountain bike és az országúti kerékpárok tulajdonságát, miközben jól tolerálja a terepviszonyokat, lehet vele elég jó tempóban haladni, nem mellesleg csomagot is lehet rá pakolni, nem néz ki rajta annyira rosszul a csomagtartó, és így tovább, szóval megrendeltem, és meg is érkezett. Mindössze 3 heten volt a kiszállítás napjától az indulás napjáig, szóval nem sokat tudtam edzeni, vettem rá néhány dolgot, beüzemeltettem, és nekilódultam. Délután 3-kor indultam Angels Landről, Angyalföldről, egészen a Velencei tóig mentem. Útközben találtam 9000 forintot a földön, nem viccelek komolyan. Ez valahol Érd környékén történt, hogyha valaki be tudja diktálni a bankjegyek sorszámát, akkor természetesen visszaadom neki a lóvét. Ez a nap nem volt megerőltető, 60-valahány kilométert mentem, megtanultam, hogy nem kell mindig hinni a Google Mapsnek, ennek köszönhetően csodálatos és kietlen tájakon is járhattam. Este begurultam Gárdonyba, ahol tábort vertem, egy kempingben, ahol rajtam kívül senki nem volt, kivéve Matis, aki egy francia srác, és ő Ausztriából jött biciklivel, ment haza Franciaországba egy budapesti kitérővel, már 30 napja volt úton, de legalább még ennyi volt neki vissza, hazafelé tartott Párizsba. Úgy nézett ki az útvonala, mint egy ostorcsapás a térképen, hozzá képest én a fasorba sem vagyok. Aztán kiballagtam megnézni a naplementét, miközben fülembe jutott az információ, hogy itt a tóparton egy parcellabérlet 10 évre 5 millió forint, vagyis hogyha ilyen naplementés tóparti élményt akar valaki, akkor már ennyiért is megkapja ezt. Hogyha ugyanezt egy téglaépítésű ingatlannal pár száz méterrel odébb szeretné, akkor ennek a sokszorosát kell kifizetnie, ez számomra egészen döbbenetes új ismeret volt. Másnap bedobtam egy kávét, igen, vittem magammal kávéfőzőt, és nem bántam meg. Nagyon király, érdemes meghallgatnotok ezt a kis jószágot. Aztán összepakoltam, aki sátrazni szokott, az tudja, hogy ez nem tartott kevés ideig, majd körülbelül 8:30 körül nyeregbe pattantam, és elindultam a napfényes Balaton irányába erős szembeszéllel. Balatonig vezető út nem volt túlságosan megerőltető, olyan ez a rész igazából, mintha mindenki csak átutazna rajta, nem pedig itt élne, ami hát valljuk be igazából tényleg így van. A Balaton viszont, amikor meglátom, mindig mosolycsal az arcomra, mindössze
30 000 éves ez a tó, akkor alakult ki az a süllyedék, amit aztán ellepett a víz. Nagyon sok sportemlékem kapcsolódik ez a tóhoz, például többször körbetekertem, és egyszer át is úsztam tavaly. A Siófoktól folyamatosan futottak velem szembe az emberek, azt gondoltam, hogy lehet, hogy nekem örülnek, de sajnos kiderült, hogy Ultra Balaton miatt csinálják ezt, úgyhogy inkább én zavartam őket. Itt a felvételen épp Fonyódon járok, ahol meg is érkezem a kempingembe, amit már előzetesen lefoglaltam. Ez a nap még mindig nem volt nehéz, emelkedő ugye Nuku, időm mint a tenger, néha megálltam csak úgy az út szélén, kiterítettem a pokrócomat és csak néztem az eget, ráértem nyugodtan enni, inni, pihenni, végül is mindig egy teljes munkanap állt rendelkezésemre, hogy letudjam az aznapi távot, ez is volt egyébként a cél, semmi mással nem foglalkozni, csak is a helyváltoztatással kapcsolatos teendőkre fókuszálni. Este a szokásomnak megfelelően kisétáltam a kemping tópartjára, és ezután pedig bevackoltam magam a sátramba, és álomba szenderültem. Másnap olyan 9 óra körül indultam, mert a harmat és a pára reggel utamat állta, rengeteget kellett szárítanom a cuccaimat. Ebben a kempingben egyébként nem volt tűzhely. Őrület. Szóval kávé nélkül kellett tekernem, nem volt gond, de azért máskor ilyet nem fogok csinálni. Ebből a napból nem túl sok emlékem van. Arra emlékszem, hogy Keszthely előtt elhagytam a Balatont. Egyébként, hogyha érdekel, hogy milyen volt a Balaton, mielőtt az emberek beépítették, akkor menj el Fenék pusztára, ott egy az egyben megmaradt olyannak az a tó, amilyen eredetileg lehetett, érdemes ott elidőzni egy picit. Ez egy természetvédelmi terület, úgyhogy valószínűleg érintetlen marad még hosszú évekig. Van egy olyan szokásom, hogy nem szoktam visszafordulni, még akkor sem, hogyha eltévedek. Itt eléggé madár voltam, sikerült rengeteg sarat fölszednem a kerekemmel, a sárhányomat majdnem le is pattintotta a helyéről. A zalai dombság kiváló talajjal rendelkezik, de ez nem biciklizésre alkalmas, ezt most már tudom. Aztán kivergődtem minden, és elindultam Lenti felé, ami az országhatár melletti város, addig néhány csodálatos helyen jártam.
Eddigre egy kicsit meguntam már a sátrazást, úgyhogy az országhatár környékén egy fogadóban aludtam, ami középkori stílusban volt kialakítva. Ütött, mint a buszkerék, tényleg nagyon kényelmes volt. Végre ágyban tudtam álomra hajtani a fejemet. Az eddigi szállás élményeim közül ez a top 5-ben mindenképpen beletartozik. Nagyon elégedett voltam, fölhozták a reggelit a szobába, amiből jó bőségesen belaktam, hiszen tudtam, hogy komoly teljesítmény vár rám a következőkben. Ráadásul innentől kezdve jön a túrának az a része, amikor ismeretlen terepre érkezem, hiszen Magyarország a kisujjamban volt, de Szlovénia teljesen idegen terület. Minden kanyar után rejtély, hogy mi következik. Másnap már jelezték az izmaim, hogy annyira nem szeretnének még 100 kilométert tekerni aznap, de mivel ez körülbelül már féltáv volt, semmi nem tántorított el attól, hogy folytassam az utamat, pótoltam egy kis ásványi anyagot, és elindultam Szlovén Beszterce irányába, amit a térképen láttok is, hogy körülbelül milyen módon. A szlovén határon csak úgy átsuhantam, annyit vettem csak észre, hogy hirtelen kiváló minőségű lett az aszfalt, úgyhogy vadul nekiálltam tekerni. Az útszélén mindenhol gabonatábla tengerek hullámoztak, muszáj volt megállnom felvenni, kommentár nem is szükséges hozzá. Besztercében egy jogastúdió hálótermében aludtam, teljesen egyedül, igazi békeszigete volt ez a szállás, nagyon tetszett. Ettem még egy fagyit a városban, ami alsó közepesen volt jó, majd lefeküdtem aludni fölkészülve a második szlovéniai napra. Ezen a napon a szlovén főváros Ljubljana volt a célom, annyi nehezítéssel, hogy 1 órától esőt írt az előrejelzés, amit alig vártam.
szlovén autósok nagyon korrektek. Szerintem ők maguk is bicikliznek, úgyhogy nagyon komolyan veszik a 1,5 méter oldaltávolságot, hogyha kell, percekig araszolnak mögötted, csak azért, hogy megvárják azt a pillanatot, amikor ténylegesen ki tudnak majd biztonsággal kerülni téged. Szóval egyáltalán nem féltem, egyetlen egyszer sem az utam során. A szlovénok ráadásul szerintem egyszerre képzelik magukat olasznak és osztráknak, néha siestát tartanak, kávéznak irtózatos mennyiségben, de közben ott van ez a precíz, nagyon ápolt, tiszta környezet, amiben laknak, az adóforintokat úgy látszik, hogy el tudják költeni rendesen az utak karbantartására, nincsenek kátyúk, rendesek a kerékpárút hálózatok, szóval tényleg le a kalappal, igazán Nyugat-Európában éreztem magam. És ez a fű, ez a gyep mindenhol, tehát az angolok szerintem elbújhatnak, itt magától teljesen természetesen gyönyörű zöld előmező van mindenhol. Elkövettem azt a hibát, hogy gyalogosan hagytam az útvonal tervezőt, úgyhogy átvezetett az utam a hegyeken. Én ugye nem fordulok vissza, tehát áttoltam a cangát a turista útvonalon. Ez nem volt könnyű, tehenek természetesen ennek megfelelően néztek engem, hiszen én is így tekintenék arra, aki sárosan kijön az erdőből a bicikliét tolva. Aki tudja, hogy itt milyen növényt termesztenek, az legyen kedves, írja meg kommentben. Ljubljanában ismét sátraztam, ezúttal egy házas párnak a kertjében, valahol a külvárosban. 1 órától tényleg elkezdett esni az eső, úgyhogy bőrigázva érkeztem meg a fővárosba, majd egy diófa alatt találtam magamnak megfelelő camping spotot. Egyébként egész éjszaka folyamatosan ütötte az eső a sátram tetejét, szóval ennek megfelelő volt az alvásom minősége is. Éjjel már némiképp kétségbe esve vizsgálgattam a radarképet, amin az látszott, hogy az eső nem akar tágítani, itt fog maradni Ljubljana fölött, ráadásul ha el is mozdul, akkor inkább Triest felé fogja ezt tenni, úgyhogy eléggé el voltam kámpicsorodva. Reggel 6-tól a kávémat szürcsölgetve folyamatosan azt néztem, hogy vajon mi fog történni a mai napon az esővel, és hát a természet anya olyan 10 óra körül tette rá a kezét a vállamra, és elállította az esőt, úgyhogy összepakoltam a csuromvizes sátramat, felpattantam a nyeregbe, és elindultam Triest felé.
Amikor már csak pár kilométer van hátra a túrából, én akkor vagyok mindig a legfáradtabb, de szerintem ez sokaknál van így, ez egy ilyen mentális gát. Úgyhogy az utolsó nap nem volt túl egyszerű. Az olasz határhoz közel érve egy buszmegállóban leheveredtem, néztem a kék eget, mert addigra eltűntek az esőfelhők, majd a térképre tekintve azt láttam, hogy nincs több emelkedő. Úgyhogy ezzel a motivációval begurultam Triestbe.